A család jól ér mindent, ugye? Egy hazai piac nevelte be. Én már gondolkodtam, hogy nyelve burger éttermet nyitok otthon. Hát ha volt egyet. Nagyon jó. Köszönöm, hogy elhozott bennünk. Mondjam azt, hogy is nagyon olcsó minden ezen a piacon. Nagyon sok üzem, illetve ilyen konfekcióipar elég erős ennek a városnak, Alexandriának, és ez a város